Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Újra itt vagyunk, folytassuk a Hogwarts Legacy-t. Elvileg most ott tartunk, ahol abba hagytuk, hogy Fig professzorral kell beszélnünk. Miután ugye volt a kis gyakorlás abba a titkos duel klubba. Úgyhogy menjünk is a professzor úrhoz. Majdnem. Egyel odébb. Vigyázz! Majd a lovagok megberevettek, mint a hímvessző. És akkor leülünk a földre és várunk, mert mi más csinálnánk, tehát tényleg. Szerbusz. Még mindig olyan a hangunk, mint hogyha nem tudom, egy ilyen géppel el lenne torzítva, hogy mélyebb legyen. Nem hiszem, hogy nem találtak egy mélyebb szinkron. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Na, a Petőfi már megint megjött. Egyébként, apró kis érdekesség, Black professzornak a szinkron hangját a Simon Pegg nevű brit színész játsza. Hogyha a színész neve nem sok minden mond, akkor Mission Impossible szériában, azt hiszem, harmadik résztől játszik. Vaskabátok. Többek között. Mi is az? Haláli hullák hajnala? Shaun of the Dead, azt hiszem. Ez a magyar címe. Is többek között, és még nagyon sok másik filmbe. Sorozat. Hát akkor beszéljünk a Sebastian Coimbra della Coronilla y Azvedo. Arturo. Vagy Arturo. Picit össze vagyok, de ez ne zavarjon. Following a treasure map to be precise. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag Ask her away from Poppy her if cups she'd be scheme. I interested. found 2 maps lying about. Úgy beszél, mint a Galla Miklós. Care to have a look at one? Na jó. Legyen. Gyűjtsük a mellékküldetéseket. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Very well. Ez mit püföl ott a háttérbe? Fair enough. Meet me back here if you find anything. Jó, majd elmegyünk most egyelőre. Van... Hát... Oké, majd megnézzük. Ja, hogy szarabotja. Jó van. Jaj, most el kéne mennem megkeresni ezt a retkeléket. Hát nem. Most a fő küldetést csináljuk. Oké. Szóval először hozzá megyünk, csak hogyha már most így itt vagyunk, akkor megnézzük, hogy nekem milyen cuccaim vannak. Csak ez a kesztyű van? Van valami speckó is? Jézus. Jézus. Ez véd valami? Nem véd semmit. Hát akkor ezt nem is tesszük föl. Sál.
Jajjaj. Tehát ez is csak egy standard sál, tehát egy így semmi nem nyújt. 2 izénk van. Igen, a gyengébbik, a nullás, amivel kezdtünk, meg amit aztán kaptunk. Jesus. Hát jó. Nem túl sok minden. Igen, az Arthurnak a térképe. Jó, hát akkor folytassuk az utunkat, mert... Most ez hova visz? Nem ide felvezetett engem az előbb, de mindegy. Lehet én voltam kancsal és elnéztem. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Érdekes egyébként ezek a... Nem tudom, lehet-e baráti szövetségeknek nevezni, hogy tök mindegy milyen házhoz tartozol, jóba vagy mindenkivel. Új. I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. Nem kéne nagyon híresszelni a részleteket. Now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Hát... What will happen if we're caught in the restricted Nem is section? választottam mást, Detention, hogy... no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Jó. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Kössük fel a bugyeszt, én úgy érzem. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Akkor menjünk, lopakodjunk be a könyvtárba. Ajaj. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Hát Let's és go. hogy? Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for Wow. getting places you're not supposed to be. Láthatatlanná tévő Cast it and you'll appear as varázslat. little more than a trick of the light. Just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Na, akkor tanuljuk meg. Kell egy X, négyzet, X, négyzet, X. Na, akkor... Oké. Akkor legyünk... Hogy is van? Jobbra nyíl. R2. Hát mondjuk... Legyen ez.
ideiglenesen. Jajjaj. Óvatosan kell menni, nehogy észrevegyenek. Jó, hát. Nem már. Splinter Cell? Na, menjél már. Ennél lassabban nem tudok mozogni, he? Utyutyú. Nem tudom akkor azzal elterelni a figyelmet. Na mindegy. De hogy vett észre? Te ennél lassabban nem tudok menni, érted? Jó, hát akkor újra, hát... Szóval... Ó, várjunk, ott egy könyv. Lap. Ezt bezeg senki nem vette észre. De az, hogy én láthatatlanul ott elosontam a izé mellett, olyan lassan, mint valami lassít... Most már nem fogok elindulni a másik lépcsőhöz, az is biztos. Tessék békén hagyni engem, néni? Én csak menni akarok, semmi többet. Oson. Jaj. Miért vesz észre? Hülye gyerek, ne mondj, ne gyere már a seggembe, hát észrevesznek. Bugos a játék. Istenem. Ezt se vette senki észre. Ó, bassz meg. Vénasszony. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Oké. Miért kell nekünk Why kulcs? do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the Ja, hát persze So now it's felkészülnek just erre. this key. But don't worry. Nem I said I'd hülyék. get you in, and I always keep my word. Trust me. Hát... most... mit is mondhatnék? Én, mint... Gryffindornek a... Hát, mármint Gryffindor háztagja, bízzak meg egy... Jajaj! Egy magadfajtába. The key. Here it is. Jó. Oké. Öreg anyókát sikerült becsapni. I'll be quieter than a juggernaut. Oké. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. Oh, It's ott egy fooled me láda. twice. Never judge a tone by its cover, I say. Ó, ez valami ruha. Ezt föl is tesszük magunkra. Ez jobb, mint a mostani. Hát kinézetre ugyanaz, csak erősebb. Nagyon jó. Én még nem változom láthatóvá, mert ki tudja, mikor kell újra visszaváltozni. Aha, szóval tudunk ilyen csalikat lőni.
mivel el lehet csalogatni az embereket. Nagyon jó. Ghost, don't let her see you. Kiváló munka, és már megy is a szellem. Mi meg elosonunk mellette. Viszlát. Should be in the clear now. There's no need for us to be skulking about. Kiváló munka. We must remain unseen. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. Revelio. No need to concern yourself with that right Keresgéljünk, hát ha Let's találunk focus on valamit what you're közbe. after. Which is Gyűjthető what, precisely? cuccokat. I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Szupi. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Te is? Akkor jó, már ketten vagyunk. Na ez mi volt? Jaj, nem már megint te! Pisi szellem, hagyjál már békén! Olyan nótit kapsz mindjárt! Peeves, don't you... Nagyon jó, akkor ennyit erről a titkos, rejtett, bujócskás megoldásokról. Ah. Igazából nem tök mindegy, hogy most megkérdezzük-e vagy sem. Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Hogy miért? Now, where has that damned poltergeist got to? Hát jó, meglátjuk, hogy elárul-e vagy sem. Na és akkor már is visszaválthatunk a Ripéróra. Ja, nem jó gomb. Ja, ez nem... Ja. Nem jó gomb. Nope. Másik gomb. Rejtőzzünk újra el. Kis ládika. Egy ajtó. Harry Potter meg ilyen köpenyekkel mászkált, közben ő is el tudta volna láthatatlanná varázsolni magát, ennyi erővel. Of course, traces of ancient magic. Jó, hát itt eléggé nyugalomnak tűnik. A látnoki képességeink. Hova kerültünk? Mit dob? Mit dob? Új ruhát nyom. Mutasd azt a ruhát. Huhu. Ez jobb, mint a mostani. Megint csak. Where might this lead? Ajjaj. Athenaul me humuhumimaha. Új, hova kerülünk mi? Ha?
Esetleg... Igen, bevált. Nagyon jó. Ez kifejezetten gyorsan ment, azt kell, hogy mondjam. Van még egy? Ezek nem robbannak föl. Na mindegy, így is jó. Aha. Oké. Igen, ezt tudom, hogy így működik. Tapasztaltam. Jajjaj! Pillanat, várjál, át kell állnunk, mert szerintem most ez fontosabb egy pillanatra. Égé, köcsög! Nem. Fényre nincs szükség most. Pusztulj! Pusztulátus! Szóval, gondolom ugyanúgy működik, mint az előző. Jajjaj! Hú! This must be the way forward, but to where? Hát... gondolom. Jó, és... akkor gondolom újra azt kell meglőni, és akkor... Nearly there. Best keep my wits about me. Egy újabb ládika. Aj, de jó, hát sál. Kis pénz. Nincs is jobb, mint egy sál. Legalább van Griffendéles sálunk most már. Bár nem tudom, hogy ennek mi a Istenem. Ajaj! Ajaj! Gondolom ennyivel nem úsztam meg, valahogy éreztem. Aha. Új. Szuper. It is a book after all. Gondolom ez az a könyv, amit keresünk. Kizárásos alapom. Puty!
Mártsuk meg a kis arcunkat, arcikánkat, marcikánkat. Nagy a szárazság. Kicsit nagyon. Jóságos télapó. Hát... mikre nem képes a varázslat, és milyen problémákat tud megoldani? Érdekes. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganock, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of Ez a magic kislány everywhere that day. My father pár évvel insisted it később. was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganock. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Érdekes. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Aye, Hughes aye. informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. Most derül ki, hogy be fog-e köpni, vagy sem? You're a bright boy. Don't waste this. there was nobody else. I came alone. Wow. Oh, Sebastian. What will your uncle say?
Azt a... Hát most meg vagyok lepődve, de ezt őszintén mondom, én azt hittem, hogy be fog köpni, hogyha úgy adódik. Hát, mindegy. Ez egy jó dolog. Azt hittem, hogy simán ránkeni az egészet, de ezek szerint nem. Na, menjünk tovább. Menjünk vissza a Fig bácsihoz. Na. Ja, jó, töltött. És hol van mindenki? Na, már megint rossz helyen jövök. Na. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. Na, You have a visitor. ezt a lenéző I'll see what I can tekintetet. find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Na, hát megmutatjuk neki a könyvet. A könyvet. The book. That's... Wait. You accessed the restricted section? Hát But most... how? But how? Perhaps it's best you spare me the Bementem. details. Két lábamon. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Hiányzik egy lap. Oh dear. Some of these Hát pages ez már seem to akkor be is missing. feltűnt. Amikor belecsepegtette azt a folyadékot. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I'll have to take it with me to Esetleg talán. London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about Akkor a George's Fig az itt death. hagy minket. Elmegy Londonbe. És minket itt hagy. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. Jó. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than Akkor menjünk. spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done Növényezni. exceptionally well.
I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Okay. Hajszál választja, hogy meg legyen a 6-os szint. Na már dobja is nagyon jó. És erre kéne mennem. Hopp, egy láda. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. Hát I would persze. like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Na, akkor még őt is. defending Hogsmeade against trolls. Such a thanks. World map. Tudom, hogy működik a térkép. Jó, oké. Hamlet. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Jó, engedsz menni, öreg lány. Szóval van egy külsős feladatunk, meg van egy belsős. Szerintem menjünk először a belsőshöz. Így. Legyen ez, nem tudom, elég nehéz behatárolni. De itt csak nem lesz talán messze. Na végre valami más zene van pengetve. Nagyon jó húzza ez a festmény, azt kell, hogy mondjam. És mindjárt valaki elkezd rá keringőzni. Jó helyen járunk, ahogy nézem. Van valami esetleg? Valami pattant. Aha, meg is van. A papírus. Végre hatosak vagyunk. I'm just onion again. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenore. Fokhagyma professzor! You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Fokhagyma professzor, aki fokhagymát osztogat? Érdekes. Miért nem vagyok meglepve? We do look forward to growing together. Az a fránya fokhagyma. It is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement. Úgy néz ki, mint a Timo karakter, esküszöm, ilyen női, emberi verzióba. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Pinocchio! Accio! Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, Fokhagymát dugtak a fülükbe? tendrils and give it a firm tug.
Nem is tudtam, hogy az ilyen jó hangszigetelő. Húzzuk ki. Tedd bele! The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Kiváló. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Nagyon jó. Ennyi volt az óra? Next task will be planting dittany at our potting tables. Hát ez... I wonder if hippogriffs like knotgrass. Kikkel lehet Did you know that beszélgetni. you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. Na jó, beszéljünk a tanárnővel. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch you. Nem igazán, de... How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh Legyünk soil. kedvesek, én azt Now, as I mondom. mentioned, Ők is, let's tanárok is plant azok, some akkor mi is legyünk Let us azok. find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Szuper. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's Mit kell fancy, csinálnom? Milyen Dittany's plantet? restorative properties make it a vital Aha. ingredient in the Wiggenweld potion. Ez As you 10 also know, percig well fog done. tartani. Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. És átsétál rajtam. Te vagy Pruitt? The best time to plant a seed is last season. Nem, ez Second nem best time Pruitt. is now. Hol a Pruitt? A wand is not a trap. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Hogy sugdolóznak? Hol a Pruitt? Pruitt? Pruitt! Ja? Ki kéne mennem. Jó van. Itt a Hello. Pruitt. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Leander! Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Te a növény? Up these Vagy az stairs, énekes? Vagy But melyik? your lead. Hörögjünk már egyet, gyerünk! Nem? Hát... Jó elcseszett vagy most. Nice work. Hittem, hogy éneklünk valami jó metáldalt. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Hop. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Here we are. Home of the Chinese chomping. Now, Lopjunk el mindent. just toss the cabbages at it. And they'll do the rest. Káposzta? Mit tudunk még ellopni? Minden növény. Kaktuszt el tudjuk venni? Nem. Hát. Várj egy pillanatot, meg kell nézni még mit lehet ellopni. L1. Robert. Ráhúzzuk. Azt hajítjuk. Hopp, káposzta, de jó. Ja! Wow! Mouths on.
Ez ilyen nagyon speckó káposzta. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Aha. I suppose they could come in handy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Jó ötlet az szerinted. Probably ought to head back to class. Take your time. Na jó. I'll see you back in class. Menjünk. De hogy így is meg lehet kerülni, meg úgy is meg lehet kerülni. And with that helpful reminder as to why we should always wear Néni, our dragon foghagyma néni. Kipróbáltam. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Kínai káposzta. Did you see any bite marks or missing digits? And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Őszintén nem érdekel. Legyünk megint kedvesek. Be kell nyalni. Jó jegy érdekében bármit. Tend to your garden and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Néni szerintem félre gondol dolgokat. Ja Istenem, és még 5 percig kell várni a növényre. Néni, van kedved beszélni? Hova lett a néni? Hát előbb még itt volt. Te se akarsz beszélni? Beszélgessünk már 5 percig, amíg az a szar elkészül. Néni. Hát akkor ellopjuk a növényét a néninek. Még mit tudok ellopni? Hát, ezt is el tudjuk. Azt? Nem. Azt? Hopp, itt egy levél. Hát ez nagyon izgalmas volt. Mit csináljak 4 percig? Na jó, elmegyek, aztán visszajövök. Ennyi időhúzást. Megnézem, hát ha itt van valami össz. Hopp, itt valami pittyent. Vagy csak a lakat az? Nem tudom eldönteni. Hát... halvány a gőzöm sincs, mindegy. Nagyon ügyesen sutyorognak, mert konkrétan tisztán lehet hallani, hogy miről beszélnek. Szép kis parkosított hely egyébként, nem mondom. Üvegház létére, nem is erről van szó, csak... Erre mi van? Ajjaj. Hát jó, akkor ezt nem nyitjuk ki. Ott egy növény. Itt van ez Ditani Leaves, ez kell. Ugyanez nő itt is.
És még 2,5 perc. Nincs valamilyen ilyen pörgető, hogy hamarabb kész legyen, vagy valami? Várunk a csodára akkor. Mivel jobb ötletem nincsen. Nem szeretnék állandóan ingázni. Egyszer ide-oda ingázás is pont elég nekem, hogy megtegyem, nem hogy még pluszba. Na. Vajon csak úgy le tudom majd szedni róla? Gondolom, nem kell külön még belépni a Inspect módba. Nagyon jó. Kollekteljük be. És növeszti a következőt. Na jó, ezt nem várjuk meg. Menjünk a következőhöz, ami a könyvtár lesz. És... ha jól látom, van is oda egyenesen travelünk. Vagy nem sokkal messzebb tőle, remélhetőleg. De nekünk nem a library-be kell mennünk. Ja, Potion Class, jó van. Akkor jó hely. Jaj, nem jó gomb. Még egy hely, nagyon jó. Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Azt hittem, ezek mi vagyunk. Kicsit sincsen ilyen Piton professzor jellege a fickónak. Csak mondjuk talán nem annyira kimért, mint a Piton. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and És az is azt se tartom véletlennek, hogy a neve is Shape, Severus, stb. Meg Snape, meg hasonlók. Each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Sok az estetű. Addig ő meg pihen? Use a strong, even motion when crushing your ingredients.
Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be Nehéz lehetett. disastrous. Új. Kever, kavar. Tiszta konyhafőnök. Na Zémester, melyik a legremekebb főzet? Mutassa meg. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more... Szóval, hogyha akarok ilyeneket csinálni, akkor minden alkalommal ide kell jönnöm, meg kell csinálni. Akkor menjünk az irodájába. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go Itt a into his Weasley. office? Jó hallottad. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. Emlékszem. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Okay. Keep your potions. Nekem ezek kellettek, neki meg ez kell. De a chestjét is kifosztjuk. Revelio. Nincs itt majd semmi más. Hopp. Majd elolvassuk. Hallom a pittyegést, de nem látom. Remember, precision is key when brewing potions. Should you chop the dittany or crush Meg is van. The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Monsieur-nek odaadjuk azt a szart. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Mindjárt folytatjuk. Na. Nekem melyik is kell? Ez kell. Na, ez csak 30 másodperc. Az hamar megvan. A növény miért nem tud ilyen gyorsan nőni? And now
we add the mallow sweet? And that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Na. Get it! Meg leszek kurva, úgy érzem. Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. Mr. Weasley. Points from Gryffindor again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Hát, nekem viszont kelleni fog. I brewed an Adurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Nem tudom, miről van szó. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Rendben. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Rövidek ezek az órák. Én sulimban miért nem voltak annak idején ilyen rövidek? Ezt így el tudtam volna viselni. 7-es lettem? Jaj, nem jó gomb. Pedig pont, hogy csak hozzáértem. Üzenet. It's time to prove your dueling mettle and see if we have a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. Oké, majd megyünk, jó? Most történetekre vagyok kíváncsi, nem pedig duelezésekre, meg hasonlókra. Csak azért jövök ezekbe bele, hogy eltüntessem a felkiáltó jelet. Tudom, felfedeztem 3 helyet. Nagyszerű. Még volt valami itt, a quest fülnél volt. 3% van teljesítve a játékban. 3. Ja, tényleg kapunk ilyen nagyszerű ruhácskákat is, hogyha elég ügyesek vagyunk. Azért megnézzük, hogy miket kaptunk. Bár nem nagyon akarom lecserélni a meglévőket. Vagy ez ide, nem ide kaptam? Nem. Hát... Jó. A világtérkép. Akkor trekkeljünk, azt induljunk meg. Na. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. De jó, rossz irányba jöttem. Várjunk, itt is van valami, hallottam. Revelio.
Újabb papirusz. Megvan a 4. hely. I should like to retire to a small hamlet. This cannot possibly be. Ja, másik. Ott azt néztem a térképen, nem ott van valahol, ha amúgy egyébként a Hagridnak a háza. Mármint hát a filmbe. Na most miért nem jó az irány? Nem mindegy, melyik irányból megyek egyébként? Ott is egy jellegzetes helyszín az a híd. De valahol pedig az lesz az. Ez mi volt, amit felszettünk? Holdkő. Gomba. Még több holdkő. Bagoly. Bagoly. Páros bagoly. Páratlan. Az elment vadászni. Itt is van egy izé. Ez már fel van oldva. Mondom, a Hagrid háza van, he. This looks intriguing. De menő kalapod van. It is good to see you, my friend. Nettie. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. Na, folytassuk. Szóval... nem kéne elmondani. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand?
Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Hát jó. Good. Ezt azért örömmel hallom. Dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Jó, hát akkor majd Be on your guard. Itt keresem. Kösz. Handy resource indeed. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Nézzük meg, mi ez az ordibálás. Jó hangos a néni, mert eléggé messziről hallatszódott. Kik ezek a maszkos martalócok? Mi a Covid van, vagy mi? I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Jó van. Oda néz az öreg lányt. Figyelj. Elhitted, mi? Ó, baszki. I'll watch the light go out of your eyes. Ez most... Mondom. Potato! We can hold them off! Reduction! I'm not going anywhere. You take this student on the basket! Au! Elvarázsollak a gecibe. Na, nyugalom, néni, mit kell? Ne jajgasson. I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Mik vannak? Mi? Saját otthonába megtámadja az ember. Thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Who is Priya? You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Nagyon otthon van a néni. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin.
I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. No. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Köszönöm szépen. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Jó. Hús! Hús és pöc! See that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Incendio! The flames make the pyre sink. Csak feltételeztem. Jaj. Incendio! Wow. What a day. I can hardly believe it. Szívesen, I néni. take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require Mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. Én is. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Azok megvédenek mindentől? Csak kérdezem. Na, quests. Na most el kell kezdeni ezeket a mellék dolgokat csinálni. Jó, hát... Sir Nicholas, our house girl. Nem, most kaptuk. Ó, már meg is kaptuk a következőt. Is looking for you. You can find him near the Great Hall. Nelly. Oda föl. Hát oda nem tudok fölmenni, ez baj. Ide se?
Ó, drága kenyér. Jaj, rossz gomb. Fiti futi muti. Sprinteljünk. Itt is fel van oldva, de... Ezek itt voltak, akkor nem értem, hogy miért ne tudtam volna ide... éledni. Revelio. Jaj, nem az ki. Ez jó, ez nem tudom, ez biztos ez is valamilyen kis logikai feladvány, de... Mostan nem érek rá, más dolgom akadt. Rossz az irány. Lebeg a fiú. Revelio. Ezt valamit itt hallottam. Meg is van. Hey, it's me, Gareth. Bocs, most nem érek rá. Yes, you. I wonder if you might come. You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its missing pages. I may be able to help. Follow me, if you will. It's not too far. Wait, how do you know about the book? And that it's missing pages? Word gets around amongst the ghosts. You were spotted with Mr. Sallow in the restricted section. Don't worry, your secret's safe with me. Menjél, Mr. T betű. Nagyon profin mész. Ezt nem lehetett nehéz leanimálni. This may be a leap, but I believe I know who ended up with those pages. Igen, megyünk. I'd be happy to take you to him, if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. A small favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. Azaz. Na, menjünk már, hát... Hú, de forog a bácsi. Ez most komoly? Ez a sebesség? Istenem. Hát ilyen tempóban holnapra odaérünk, bárhova is megyünk. Rotten roast beef. That is correct. Rotten roast beef. If one floats through it just right, one can almost taste it. Ugh. I suppose I can do that. But why me? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. Együnk. Ja, Istenem, menjünk már, hát mindjárt föl... Istenem. Nem hiszem el. Now, if you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in due course. Jó, mehetnék gyorsabban? Végre. Tickle the pear and head on in. Did you say tickle the pear? Yes, in the painting. I'll wait right here.
Do try not to get in the way of the house elves. I'm already imagining sweet aroma of rotten roast. Revelio. Az, olyan rothadt izét kapsz, roast beefet, bazd meg. Szóval... hol a roast beef? Revelio. Csiklandozzuk meg azt a körtét! Jaj, de vicces ez a körte! Istenem, menjünk már! Our students in the kitchen. Students. What could they want? Delicious food and found themselves a bit peckish lately. Certainly makes Rookie's job easier. Ja, Istenem, hogy semmit nem tudok kinyitni, kitúrni. It smells glorious in here. Revelio. Here's some beef, but it's not rotten. I'd best That's keep looking. Hangalapú keresés. Ugye remélem ez az. Meg is van. Oh, a student? What a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Sounds lovely, but what I really need rohadt roast beefet kerestem. Nick sent you, didn't he? Hát ki más? Please help yourself. Finky supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. Do you and the other house elves conjure the food served in the Great Hall? Goodness, no. Not even house elves can conjure food out of thin air. Food is one of the 5 principal exceptions to Gamp's law of elemental transfiguration. We can, however, multiply it, transform it, and of course, prepare it. Then we send it straight up to the Great Hall. Okay. Are there any restrictions as to what you can make here? Finky supposes not. However, Finky has had the best luck with the many recipes left by Helga Hufflepuff. Her quince pie has always been a favourite, but the newfangled Arbroath Smokies are becoming popular as well. Ugrabuk. Is it all right for students to wander into the kitchens? Well, since you asked, students aren't supposed to be in the kitchens, but Finky doesn't mind. There's nothing that lifts Finky's spirits more than the company of students. We so rarely get visitors, and we have plenty of treats. Come back anytime. Ez kedves, köszönöm szépen. It was nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help, and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. Jó, átadjuk neki. I've gained a new appreciation for breakfast. Itt van a rothadt szarod. No trouble, I take it? Not at all. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf, Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on? Terribly sorry. I'm getting ahead of myself.
Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the Ez a Rákai pages when he was Filip most alive. esik le. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? Hát... Van más választásom? I thought the rotten roast beef was for you. It is, in a way. You see, I've been trying to gain access to the hunt for quite some time. Offering the beef to Patrick may help me in that regard. While, of course, also helping you. Aha. What am I supposed to do when we meet the hunt? Allow me to do the talking. They can be a rather supercilious lot. I'm certain they'll be welcoming to you, however, in no small part due to the rotten roast beef you will come bearing. What am I supposed to do when we meet the hunt? Allow me to do the talking. They can be a rather supercilious lot. I'm certain they'll be welcoming to you, however, in no small part due to the rotten roast beef you will come bearing. Is the Headless Hunt dangerous? Oh, the Headless Hunt wouldn't hurt a fly, let alone a student. Just a group of fun-loving headless ghosts. Aha, jó. Very well. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this Headless Hunt. Ah, wonderful. You won't regret it. Fejetlen vadászat. Do stay behind me. It's Sir Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Ramsett. Do let us pass. We've brought a little something Még nem for Sir Patrick. fejetlen. Probably come to try to beg his way in again. Do they always talk to you like that? Ah, all in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from young Jackdaw in no time. Wherever he may be. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Who let you in? We brought you a gift. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you. Térjünk már a lényegre, hát... How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now please, follow me and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. Na jó. Lóduljunk neki. Kik ő nekünk? A wonderful night for games. Hol van az a fejetlen? Who will be next
play our little game of hide and seek amongst the pumpkins? Hello again. Háj, bújócska, fogócska az. Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to Hoppot bebugott a háttérbe. but if you de nagyon forog. speak with him, oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Not just once, but 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. Okay. Begin! Cast away until you find him. Hova bújjak el? Keep looking. You're sure to find him. Revelio. Ő az. It won't be long now. Looks like we need to find another pumpkin to hide in, eh, Jackdaw? Whatever you say, Dumfrey, this is not my finest moment. I could do that too if I had a wand and a body. You make it so easier than it's... Young Jackdaw's no match for you. Na, menjünk tovább. Még hogy nincs időhöz kötve. Here we go again. Nem egészen értettem, hogy mi a feladat. I could do that too if I had a wand and a body. Ott van. Is it over yet? Are we still going? Na, még egyszer. Revelio. I could do that too if I had a wand and a body. Nagyon vicces fiú ez a szellem, nem tudom melyik mondja. Ha lenne teste meg varázspálcája, akkor ő is megtalálna. Not too bad for a mortal. Now, say what you need to say to old Jackdaw here, You've earned it. Nicely done. But what's going on? You're not a member of the Headless Hunt. No, I'm not. Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. Merlin How could I szakállal. forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my, remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head, and I must visit a cave and search for your corpse. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse. Say, here's an idea. Why don't you meet me to the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go. Tök I need those mindegy. pages, Csak so I menjünk suppose I'll have to már. meet you. Thank you. Not to worry. I'll just need to be reunited with my body first. But Dumfrey can handle that. See you at the forest's edge. Oké. Na? Nem dobja be? Ja, itt van a következő, az lesz gondolom ez a Forbidden.
Forestes. Disarming Charm. Lefegyverző. Varázslatot be kell tanulni. Ez mi? Mire jó ez? Ja, ennyi. Azt hittem, tudok vele valamit élezni, vagy ilyesmi. Egyik pillanat balra mutat, másik pillanatra jobbra mutat, a harmadikban majd a fejjel lefelé kell mennem. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Ja. Jó, már nem is megyünk tovább. Szóval... most vettem észre, hogy le van lakatolva. Meg kell tanulnom a varázslatot. És nekem melyik kell? Nem. Szerintem ez lesz az. Úgyhogy nyomás. Na most bejelöltem a térképen, akkor miért nem... Trekkeltem. Tehát... Hol van a izé? Akkor a Hiket néni? Anyuba? Most ez bugol, vagy mi van? Jó, én nem tudom mi van ezzel, úgyhogy... tök mindegy hova megyünk. Valahova dob... Megnézzük. Ronan? Nem? Bell Tower. Nem.
Gyerekek, én tényleg nem tudom, hogy hol az anyámban van. Na jó. Elfogyott a türelmem. Legyen ide. Tök mindegy. Ez baj. Azt mondta, hogy bugol a játék. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Istenkém. Nem akar engedni, de miért nem? Tehát... Pedig nekem ez nagyon úgy tűnik, hogy bugol. Jó, és hogyha több más jelölök be... Akkor az vezeng mutatja. De ott írja, hát ott van a szöveg lényegi tartalma. Leírja fehéren, feketén. Oda megyek, de annyira felesleges lesz, hogy ez valami hihetetlen. Oda van írva. Meg kell tanulnom még előtte a lefegyverző csármot, mielőtt követném Richard Jack Doe-t. Jó, hát. És akkor bejelölöm a mellékküldetést, ami valószínűleg kellene ehhez, hogy ezt én megtanuljam, és nem. Itt van. Erről beszélek. Ezt mondom. Agyhalott. Talán ez, nem tudom már melyik. Mármint tudom, látom, hogy a fig, de... Valami hasonló teremben van, vagy mi? Késő van? Este van, vagy mi? Na jó, akkor menjünk aludni. Nem hiszem el, hogy nincs ilyen várakozási idő. Addig megcsinálok egy másikat, hát édes Istenem. Ezt már bezzeg engedi, hihetetlen. Kicsit, mintha üres lenne a suli.
Lehet mindenki alszik. Revelio. Incendio. Na jó, menjünk varázsolni. Hopp! Lement a nap. De itt miért van olyan, hogy tudok vételni? Istenem. Hello, Lucan. Is the final round of cross wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Hát, I certainly am. Azért jöttem. Are you dealing with a partner? Yes, Natty. Then let's get started. Jó lesz a Neti, hogyha elvileg tényleg ő az iskola egyik legjobb We can make this a real victory. tanulója. That's the spirit. 4v2? Így gyerekek. A bugyimat leszakítja szerintem ez a buli. Jajjaj. Rossz gomb. Hopp, igen. Jó, ez várható volt. Semmi gond, újra próbáljuk. They made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again? Hát, még jó, hogy... Very well. Good luck out there. Kösz. Szóval... De... Gyerünk, Neti! Küldjed neki! Au! Superfire-ra nem tudsz mit csinálni, mi? Sárga fejű! Hi-hi-hi! Au! De rám küldi egyszerre, kétszer, az hogy? Hát azt hogy védem ki? Hallod? Szétmegy a kezem a gombnyomkodástól. Kezd görcsölni, izomlázam lenni. Leviosa! Hát ez...
Ez volt eddig a legszarabb. Care to try again? Jó, itt valami... Yes, I'm ready now. Very well. komplikálni kell, itt különböző színeket kell tolni. Kezdjük veled! Persze már! Mi van, Nelly? Lefeküdtél? There goes my way. Incendio. Lőj el! Erik! Jaj, rossz gomb, ne! Baj van! A Lumos az anyádnak a világító térdes arka, az a Lumos. Várjál! Ujjaimat meg kell ropogtatni, mert már... kezd izomlázom lenni. Ezt halál komoly mondom. Na. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Taktikát váltunk. Rossz időzítés. Ez rossz, de milyen Lumos? Hülye vagy? Te bookshelf fejű! Hát mi? Milyen Lumos? Fú, te! Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Most már tényleg mindenkit el fogok varázsolni a gecibe, kezd elegem lenni. Na! Mi? Átmegy rajta, izé? Hát, csináljuk már ezt. Jó. Ellened irányítom a sajátodat. Au! De ne Lumos hozzá! Na?
try again? Jaj, mit mondanék? Hát persze, hogy igen. Hát... Good luck out there. Szóval... Az előzőt se védtem ki, de már küldi rám a következőt. De... Ez rohadt nehéz, gyerekek, hát... Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Na várjál. Ajaj! Lumos! Lumos tészta! De vissza! Wunderbar! Igazán? De... én megnyomtam. Just saying. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Nem, tehát... Ezt kapd el a kurva anyád! De kivédtem! Kivédtem! Mi a probléma? Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Látod a lumoszomat? Milyen menő? Tudsz ilyet? Ajaj. Húzza ravasz! Áú! Ajaj! Au!
Húzzad a ravaszt! Ez az. Lebeg, köcsög! Leander! Ez az! Hú! A kezem! Azt a jóisten! Kutyafülét! What a victory! You've won the tournament! Fú. I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Nagyon jó. Thank you. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Figyelj már, kisfiú, nekem még viszont meg kellett csinálnom azt a másikat is. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Szóval... Ez volt az? Nicely done. Mi a következő? Aha. Kiváló munka. Nem jó. Újra. Tudom. De nem tudom, mi nem volt jó, mert ugyanezt nyomtam. Egy, kettő, három. És még egy utolsó pontot az íre is. Impressive wandwork. I'd hate to face you in a duel. Ezt, hogy utálod az a pofámat a... Egy utálnám, értem, oké. Okay. Thanks, Lucan. You've been a great help. Félreértelmeztem. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Even though you won the tournament already, I'm glad to see you haven't stopped training. Stay sharp, my friend. Résen maradok. The best duelist won, I suppose. You can't be beat, can you? Hát igen, Leander. Maradj az éneklésnél, lamondó vagyok. Most már tudok menni a professzor nénihez? Végre. Ah, a rhinoceros skeleton. I'm on the right track. Na. Tanítsd meg nekem azt a varázslatot, azt...
Hagyj menjek! Ez egy nagyon jó óra volt. Nagyon interaktív volt. I hope you were able to take care of everything I had. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Meg is volnánk. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Jó, csak bökő állítani. Expelliarmus! You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Hát bízunk benne. Still at it, I see. Na, köszönöm szépen, néni. Akkor menjünk a küldetéshez. Jaj, nem jóra mentem. World map. That's right. What are you up to now? Még mindig az az érzésem, hogy a karakterem... Nem tudom. Hol világos a bőre, hol nem. Fényre sötétedő kisfiú. Bambi. És megint lefekszünk a földre. Here I am, as good as my word. Na, menjünk bárhova is kell. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. Just like a Gryffindor to brave the Forbidden Forest in pursuit of adventure. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say Intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Na. Nyomás. Aside from the bird bath, anything else? Ez is T betűben mozog. Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me. Pókica. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? Na, ma megint kezdi. Ágyű, az nem... Mindegy. Nothing to do ne menjünk now, bele. but keep going. Gombásszunk akkor.
teljesen biztató, kicsit sem félelmet keltő, és kicsit sem riadnak vissza, és riadnának vissza az emberek egy ilyen helytől. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Hopp, ott mi van? Az ott mi? Haló? Na jó, mindegy, ide majd visszajövünk, gondolom itt valami állatot lehet beszerezni. Na, jó lenne valami kis házi állat. Egyébként. Pillanat, és megyünk is tovább. Something oddly solemn about this place. Ez kifejezetten egy szép hely. Wow. A látvány az még mindig magával ragadó. Just as Jackdaw described. Jó. Ez is megvan. Esetleg valami, amit így el tudunk magunkhoz venni, lopni, rabolni, kobozni. Wow. Nagyon látványos egyébként. Első osztály. Jaj, hát persze gondolhattam volna. Ranrock knew you eventually let us. De megcsapkodjuk a fejét. Na. Legyen most már elég. Hú, ruhákat kaptam, na várjál. Várja, nézzük csak azokat a szkárokat. Scarf. Hát ez 9-szer többet ad, mint ez. Ez baj. És elkezdünk úgy felöltözködni, mint valami hülye gyerek. De ez konkrétan ugyanaz. Nem? Vegyük csak azt a kabátot egy pillanatra. Ja, itt fel van tűrve az ujja, itt meg nincs feltűrve az ujja. Ó! Micsoda különbségek. Ez is Super B, az is Super B. Legyünk ilyen menő fiúk. Lépjünk be. I wonder how big this place is. Hát
Szerintem elég nagy. Ha engem kérdezel, és ahogy elnézem. Gondolom ezekkel kell valamit csinálni. Hát, jó. Csak meg kell lövögetni őket. Ugye az előző ugyanilyen hasonló katakombás történetnél is ott fenn a fejlécet kellett lövögetni. Someone didn't want casual visitors down here. I wonder if any of my spells will help me get this. Működik. Ja, hogy már most. Nagyon jó. Na. Lot of Poke. Oh, ott már... Jézus, mennyien vagytok? Azta. Fence. Az a baj, hogy nincs... Na, vagy nincs medic cuccom. Sprint! Milyen lila sárkányszem. Jézusom! Ja, ez most nem komoly. Ezt nem hiszem el. Ezt nem hiszem el. Revelio. Nem hiszem el. Erre mi van? Oh. If I could summon that platform to me, I could likely get on it. Várjunk. Oké. A normális cuccokat nem akarna adni a játék.
nem ruhát adott? Egy gyűjthető vackot adott? A helyszínek. Jaj! Egyen meg! Hol láttam én ilyen rózsaszín izét? Madárt. Ja, pénzt dobott, most látom. Szóval, nagyon szexuál az a szemüveg. És. Pinocchióval ide húzzuk ezt a szart. Máshova nem tudunk menni, csak arra. Ó. Lootok tömkelege. Kaptunk egy napszemüveget. Szóval, hogy ez 3-mal gyengébb. De ez is hogy néz ki? Akkor már inkább vissza az egész. Hát nem, hogy adna valami normális cuccot, nem, ilyen hülye szemüvegeket ad. Ez se normális, komolyan. Annyi normális cuccot lehetne dobálni a játéknak nekem. Elhitt ilyeneket haigál. Kösz szépen. Hova lettél, hülye gyerek? Itt megint ilyen kis feladvány van. Ott a harmadik. Akkor 1, 2, 3. Nem. Jó. Így is jó. A cél, hogy kinyíljon. Jó, mondjuk én is tehetetlen vagyok, nem hogy örülnék, hogy haigál legalább lootot végre a játék. Nagyon nyugodtan elmegyünk mellettük, mit nem mondjak. Itt is van valami láda. Na. Talán végre valami normális. Jaj, nem a set. Vagy mi az? Quest. Gear kell nekem. Jaj. Jaj. Egyre jobban kezdek kinézni. Én is jól elszóltam magam, hogy valami normálisat ad.
Onnan jöttem. Akkor... Akkor erre. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Erre mi van? Haigálja most nagyon a ruhákat. De legalább valami normálisat dobna. Az a kulcsok őrzője. Olyan divatdiktátor leszek én itt a pálya végére. Itt is ruhát adj. Au. Az már. Az mi? Na. High glute. I'd have thought Jackdaw would. Valami green. Normális nincs. Vadász zöld. Hát... mik benne? Mi ezek a csillogon valamik? But there's no sign. Gyűjtsük be ezeket. Nem férek ki. Akkor ez csak ennyi volt ezek szerint. Hát ez nagyon... ez hogy forogott a pókica. Ez valami borzalom ez a köpeny. Várjál, ezt meg se néztem. A hülye pókok elterelték a figyelmemet. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Ajaj. Azt hiszem oda kell menni, ugye? Nem, innen jöttem. Várjál. Ott még nem voltunk, vagy voltunk? De voltunk, most már mindegy. Talán onnan, akkor viszont oda megyünk. Na. Au. Au. Ah! I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be?
Ahogy már egy ilyen kis hülye pauk túljárjon az eszemen. Erre mi van? Begyűjthető. Horklump juice. Itt egy ládikó. Ruhát adj. Pénz is jó. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Akkor... Erre nézzük mi van. Megint látom, ahogy a szokásos technológiával, megoldásokkal kell dolgozni. Kis money. Bekollektelhető valami. Pénz. Incendio. Accio. Expelliarmus. Levioso. Egyik se használ. Incendio. Accio. Normális köpenyt adjál már, hát nehogy már ilyen izével borzadája kelljen mennem. Nem, hadd nekem, mint dueling kesztyűt. Wasn't very thorough in his search of this cave. Na nézzük itt mik vannak. Nothing special. Erre és arra mi volt? És azt nézem honnan jöttem. Innen jöttem. Akkor itt mi van? Ja, hogy így két irányból lehetett volna bemenni. Aha. There it is. The bridge, it's almost complete. Jaj, ne. These can't be what the hell with a Jackdaw. Ne. Jézusom, miket küldesz rám? Ajaj. Baj. Anyád! Robbanj föl! Au, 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 ne! De hogy tudok én, hogy tud ekkorát ugrani ez a rohadt köcsög? Elhitted mi? Imagine how these spiders and butterflies and jackdaw came this way. Kiváló munka. Újabb láda. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be?
Mindjárt megyünk is tovább. Na, itt is van, ahogy nézem, egy olyan karika, úgyhogy... de ahogy néztem, a kapu meg fönn van. Ott van még egy. Ott egy harmadik. Ó, jaj. Aha! Ajjaj, én már ott látok valamit a folyosó végén, ami nem túl szimpatikus. Jaj, ne! És nincs medikittem. Jó. We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is. The map. Megvannak a papírok, amik hiányoznak a könyvből. Is there something beyond this room? Várjál! Itt van valami ajándék. Pénz. Hopp, ezt benéztem. Oké? Is jó? Ne. Ez valami baszó lesz. Puty! Robbanj szét! Ajaj! Ez jó volt. But that's unnerving. What's happening? Ne, megtelt el lútó izém. Mivel? Sok vacakkal? Hát ezt semmit nem tud. Ez kell a bérnek. Perfect casual uniform. Kaptam új izét, ez az. Nem áll.
Mi ez? Take this to the room of requirement to reveal its qualities. Aha. Hát... jó. Akkor azt majd... ez valami ízé, speckó ruha lehet. Akkor... ezek szerint... hát igen, ilyet már láttunk egy párszor. Várj. Nehogy végigfussunk azt, hogy ne vegyünk észre valamit. Oh no, the room's starting to flood. Hát ez baj. Nem tudok mozogni amúgy. How am I being protected? What sort of magic is this? Aha. I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of it. Wow. What is this place? Nagyon menő vagyok ebbe a szemüvegbe, esküszöm. Loot, esetleg valami kis loot. Bármilyen. Anything. Egy pillanat és... Szóval... hát nagyon úgy tűnik, hogy itt nem lesz loot. Ez az ajtó nem üzemel. Ó! Egy ennyi volt. Ne, ugye nem kapuk, amikben megint kijönnek valami... nem tudom, lovagok, vagy szörnyek, vagy valami. Ugye nem. Ez csak 4 festmény. Jó van. Oh! Can it be? Percival. Hát beszélgessünk Percival bácsival akkor. Én vagyok az! A sárkány szemű kisfiú! You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. Hát igen, az nem nálam van. Igen, ez szerencsétlen helyzet. Pause our conversation until you return with the book. Miért hívják? I'm a bit confused, sir. Így. Why is this room called the map chamber?
I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. Aha. The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. Akkor majd vissza We kell shall hozni speak szépen ezt again a... once the book is in place. Azt a szép kis könyvet Fiktől el kell kérnünk. Talent. Talentek. Wow. Ez jöhet. Ez is jöhet. Ez mi? Jöjjön ez is. Ó. Sötét mágia. Lefegyverző. Ez kell. Ez is jöhet. Így tudunk swiftezni. Spell knowledge. Ez is fontos, ne viccelj. Többet tegyen az életbe. Tehát káposzták vannak. Stealth. Ez kell. Ne viccelj, láthatatlan futás. Na jó, Percival bácsi, én elmentem, majd jövök, jó? Nem tudom mikor. Úgyhogy nem menj sehova, maradj ott a képen. I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? Ez egy jó kérdés, látod? Szia! Megyek is tovább. Hopp, egy láda. Hát ő nem akar nekem kinyílni. Nincsen mesterkulcs, vagy lockpick, meg ilyenek nincsenek? Belenyomom a szemébe a varázspálcát és kinyílhatna. I'm back at Hogwarts. Marha jó. Roxforton keresztül simán bejutok ide. El is felejtettem, hogy tele vagyok. Akkor valamit... hát nem minden. Hát ezt a standardet, ezt így kukázzuk ki szerintem. Na, ez már még van hülye köpeny. Még mindig nem tudom felvenni? Nem. Hí, egyre jobb. Lassan mehetek a kifutóra. Olyan szerelésem lesz, labdában nem rúghat. You need to learn Depulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away.
Complete the required tasks and meet me in my classroom. Jó van, Tetyán, várj a sorodra, egyelőre körülnézek. Kell a loot, meg ki kell jutnom innen a pincéből. Ez nem úgy megy. Ez meg zárva van. Akkor jó felé mentem első körbe, de mondom, megnézem, hogy hát ha van még itt valami lootolandó cucc. Sarkony. A paci. Revelio. Még egy papírusz. Quests. Mondjuk szerintem most első körbe elmegyünk a Rocksmithbe, és eladjuk azt a pár cuccot, amin van. Hogy várjál? Vissza. Meg kell keresnem azt a izét. Fú, már nem tudom, mi volt a neve. Megnézzük még egyszer a inventory. Nem, gear. Itt van ez a ruhadarab, és azt írja, hogy Room of Requirements. Oké. Csak az hol van az a Room of Requirements? Már csak az a kérdés. Jó. Megvan az első titkos szobák egyike. Hát ezt most megnézem. Mindjárt kiderítjük, hol van ez a Room of Requirements. Kell nekem az a köpeny, ne viccelj. Amúgy jó lenne egy ilyen inventoris láda, ahova így nyugodtan be tudom haigálni a cuccaimat, amikor csak akarom.
Hát... Hogy is fogalmazzak, itt nem biztos, hogy meg fogom találni, úgyhogy lehet, hogy az még várat magára, na mindegy, akkor... Rocksmith-be menjünk akkor el. Melyik is volt a ruhás faszi? Nem, ez a könyvesbolt. Nem. Lehet ez az. És akkor ide spannolunk. A név alapján így nagyjából szerintem... Nagyjából ide tudom behatárolni. Paradicsom. Revelio. Na, ez is pipa. Come in, look around, and if you've been eating chocolate frogs, please refrain from touching. Már is. Ja, Istenem, hát nincs hely. Az a baj, hogy nincs is olyan sok minden, amit el tudok adni. Hát, mivel most van jobb. If I haven't said it before, it's a pleasure doing business with you. Az a baj, hogy ez így nincs meg, hogy melyik. Ez biztos mehet. Ez is mehet. Ez is mehet. Megint nem tudom, mi a különbség kettő között. Aha. Ez mehet. Ez semmire nem jó. Biztos, hogy nem adjuk el. Ez is mehet. Amúgy ez milyen ruha? Nem tudod megmondani, hogy ez milyen? Nem. Ez baj. Suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Ja, jó. Jézusom! Fölrakjuk a fejünkre ezt a kalapot? Le van zárva, mert 11-es szint kell hozzá. Jó. Before you ask, I'm all out of the new socks, so if your feet are smelly, you'll have to work it out for yourself. My, what a striking face. Na, beszélő, tükör, minden van így, gyerekek. Mint a bucsúba.
Hát jó, akkor... Enyhén szólva is ez így eldőlt. Az az igazság... Mindjárt megnézzük, mit kéne csinálnunk. A 10th Flying Class. De púzó. Púzó! Fingós púzó. Mindegy, majd csak megtaláljuk a Room of Requirement-et, és akkor ott majd meg tudjuk így hegeszteni, hogy akkor most mégis yellow kolbász van. Exit. Tökéletes, oda is jó. Az viszonylag közel van onnan. Fiti futi. Futi muti. És várjunk, és üljünk le a fűbe, és várjunk. Majd, ha eleget vártunk, akkor álljunk is neki. Csapd ki ide nekem azt a partvis nyelet. De az meg nincs ennek képzelni magát. Sok volt szerintem a szamuráj film. A new student? 1500. Ocó. As broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of Cirke. you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up! Up! Up, you stupid ratty school broom! Ja, ez igen. Nagyon kemény vagy. Oda néz, figyeld, én elsőre meg fogom mozgatni. Oda néz, látod? Így csinálja egy profi. Főleg ezekkel a dragon szemekkel. So there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Nagyon menő ez a partvisnyél. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take This'll care. take some getting the used brooms to. are school property. I want them returned This is in one brilliant. piece. Menő. De valami bonyolultabbat. Meg nem tudok fölkapcsolni kettes sebességbe? Vagy valami? Shall we? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. What a view! Hello! Nice day for a fly! Ja, hogy itt repüljek végig, aha. Igen, én szerintem is micsoda kilátás, és milyen látvány. Ha majdnem bevertem a fejem, ahogy néztem. Ez a max sebesség? Ja. Attól tartok, ez a max sebesség. Na, Cthulhu vagy mi a fasz? Cthulhu!
Mondom, a Cthulhu az bazd meg. Lovecraft mit csinál a játékba? Oh, well done! Have a moment? Ezek a I szemüvegek. say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Gryffindor like you might be interested in a high-flying adventure? Hát ez... Megkérdezzük, mint a hülyék lennénk. Kagawa seems strict. I wouldn't want to get into trouble. Kagawa won't even notice. Besides, a bird doesn't learn how to fly by staying in the nest. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Figyelj már! Az nem baj, hogy engem meg se kérdeztek, hogy amúgy én nem akarok részt venni. Nice to get above it all, isn't it? Hello! The Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Na mi van? Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owl. Jesus. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Már a harmadik sebesség, de a negyedikben már nem tudok bekapcsolni. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Hippogriff. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. Whee! Miért nem tudom őket fellökni? Hát a Tokió! Tokió Drift. Na jó. Hova lett a izé? Hova tüntettem el a partvisnyelet? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. Ez is rövid óra volt. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Kösz, mama! Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit, those views were worth it. Hát... I have no regrets. Maybe.
It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Nekem is kell egy saját partvisnyél. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Faja. Majdnem megvan a 11-es szint. Menjünk, tanuljunk varázslatot. I've not forgotten about our library venture. How did you Ja, már dobja is a izét. feel keen for some illicit spell practice? Meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Na, még valamilyen kézre való cuccos, amit nem tudunk behatárolni. Ja, meg is vannak a izék. Kaptam rendes izét. Menjünk ide. Ez kell. Másik gomb. Nagyon beszippant ez egyébként ez a játék. Rohadt jó kis sztoria van, meg jól vannak felépítve a történetszálak, a cselekmény. Így jól vannak elvegyítve a történésekbe egyébként ezek az órák is. Nem érzékelem, hogy felesleges lenne, hogy lehetne másmilyen központú a játék. Kezdem megkedvelni ezt a Sebastiant, amennyire úgy szimpatikus volt az elején. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Nem Lovecraft, hanem Undercroft. Várjál, mindjárt megyek. Utánod. Passage just here. It's well disguised. Csak előtte még valamit megkukkantok. Ne. Na. Nyomassuk neki.
Atyám, vétkeztem. My friend, Ominous Gaunt. Bementünk a gyóntatófülkén keresztül valahova. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. Várja, de a kis csajnak kellenek azok a gobstone-ok. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Pillanat. Na, szóval, beszéljünk vele. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Na, akkor konfringózzunk. X. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Mondjuk... hol a konfringó? Hol a konfringó? Ez a konfringó? Ja. Intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo does nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. Nagyon jó. That's it. Well done. Hát őt nem tudom konfringózni. Go free!
I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Go, Frigo. we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key that... A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. The book I found in the restricted section was missing some pages. That's about it. Pity. Didn't think you'd disappoint me with so vague an answer. I suppose with both Rookwood and Ranrock after you, a bit more time practicing the blasting curse. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Na jó, folytassuk hát akkor.
Na jó, vágjunk bele. Szóval, most, hogy itt végeztünk, menjünk tovább. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Stumbled upon it? Talán nem kéne beköbdösni a Sebastian Coimbra de la Coronilla y Azevedo. I stumbled upon it. Ja, hát belepotlottam. That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You Nem mondott ő semmit. place to anyone. Not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. Trust me, Ominous. Nem I mondok won't say a semmit. word. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. Oh, He doesn't well. need your help. Ki gyökér, az gyökér, de ennek elvágom a torkát. Na szóval... térképem. Hát, ez mi? Ja, a titkos szoba. Select. Hova is kell Most megyünk a Room of Require-be? Végre! Végre! Halleluja! Halleluja! Éppen itt volt az ideje. It's a pity. What a pity. Lefutunk. Meg befutunk. Meg szétfutunk. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Forgive me, the headmaster stopped me and Merlin's beard. I see. Mindenkinek ez a szójárása, hogy a Merlinnek a szakállára. Shall we? After you, Professor.
Jaj, micsoda gentleman! Hő. Na jó. Most untam meg, leveszem én ezt a szemüveget a gyászba. This is the room of requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, Mindjárt ordinőrizhetünk, csak hagyd szedjem le ezt a moslékot magamról. Van egy másik szemüvegem, majd azt... Mennyit vesz le? Ez nagyon sok. Az baj. might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. Oh, You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Mindjárt csináljuk. Na szóval... Tedesco! Kiváló munka. Splendid. Nespresso. Cast Evanesco on those chairs. Szerintem ez lesz az. Hús és pöcc! Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Kiváló. Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered Mit where talál? it got to. Ez ő régi iskolanáskája. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Na, és akkor most ő itt hagyja engem, hogy nézd el a táskát. Milyen izgimás halál, nem a régi iskolatáskában. Álljál már le. A néni meg még alszik a képen. Tűnj el! Pusztulátus! Ez igen. De jó vagy. Hol is van? Hol is van? Hol is van? Itt van. Meg is van. Nope. Pinocchio!
Hopp, ott volt valami. Teázzunk egyet. Várj, ezt valahova majd el kell húznom, ahogy nézem. De várjál, ha én ezt kihúztam, akkor ezzel hova tudok felmászni? Aha! Túlhúztam. Nem jó. Várjál. Aha. Ez lesz az. Azaz. Na, megint egy 1000 éves kesztyű. 1000 éves sólyomot adna, inkább 1000 éves kesztyűt. Hope this isn't as precarious as it looks. Ajaj. Ez komoly? That's not helpful, you worthless pile of tin. Hopp. Szarügy. Egy WC. Ennyi sok kacatot egy helyen, te jóisten. Kínai lámpások. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Hárfamester. What was that? Was that a golden snitch? Hol? Perhaps you should summon your wits and find out. Aszki. Hol van a cikesz? Hallom, de nem látom. Nem kell az aranycikesz. Valahogy át lehet ide jutni, de hogy? Revelio. Expelliarmus. Nem, az baj. Expelliarmus. Várjunk csak... Megpróbálom oda tolni.
Nem tudom, érek-e vele bármit is. Nem, hát ez kínos. Revelio. Incendio. Expelliarmus. Revelio. Accio. Az is valami. De várjunk csak. Revelio. Hol volt az a zsákos Frodo? Jöjj és lásd. Revelio. Várj, ez a kék az a izé lesz. Aha, az nem kell. Abban nincs loot. Na. Revelio. Nem azt akarom már kihozni, de mindegy. I hope that house elf can find us in here. Ez nem jó, mert akkor pedig mindenképp valahol ott kell megtalálnom a megoldást, és az elég nagy baj, mert nagyon menő gyerekek vagyunk. Ja, tényleg tudnék kalapot felvenni. Istenem. Hát tényleg ennél hülyében már nem is nézhetnék ki tényleg. Hanyagoljuk már szerintem ezeket. Normális lootot meg miért nem vagy képes adni, hülye játék. I have an idea, but I don't know, hogy működni fog-e. Na. Nem, jó, hát akkor... Hol kéne nekem átmásznom, de most komolyan...
Hát, ha még jobban is bugoltatom ide. Húzzad neki. Ez igen. Amit semmiképp se lehetett volna megcsinálni. Zsákok sincsenek itt. Ott a Manó. Dobby! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. Nagyon jó. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains De még it. mennyire? What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. Hát, The room will do the rest. ingyen sör. Egy autó. Hát nem ezt kértem, hogy összedőljön az egész hely. Azt kívánta, hogy rend legyen. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. Na, ez One kell should nekem. always understand the effects of anything in which one is clothed. Igen? Jó. Akkor szerintem már most használnám is. Ha már megkaptam. Hát ez gyengébb, mint a mostani. Oké. Ez hogy néz ki? Ez ugyanaz, csak ilyen homok színbe. Vagy bézs, attól függ. Milyen szemszögből nézzük. Hát már megint ilyen Timó sapka, hát ez... Ezeket el fogom adni a gyászba, ezek nem kellenek. Sából is nem, hogy lenne valami normális. Na mindegy.
Ja, Istenem. Most komolyan kaptam 2 darab szemüveget, és elmentek ti a jó bütös... Szivat engem ez a játék. Na jó, köszönöm szépen, meg is fejtettük itt a dolgokat, kérem szépen. Plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Jó, erre már rájöttünk. Ja, hogy speakelni kell vele, oké. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope Most you'll vihetem take advantage őket of it. eladni. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Na, újabb spell. Tök jó. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Te figyelj már, itt szórod el a hamvakat, vagy mik ezek? Mi ez? Kenyér, héj, a morzsa? Na most... potting table. Ez nem potting table. És ezt merre találom? Hát nem erre. Revelio. Lehet, hogy mégis... Hát, akkor meg hol? Incendio. Expelliarmus. Accio. I don't know. Where is the potting? Az asztal. Revelio. Accio. Túl sok segítséget nem ad a játék. Revelio. El tudok innen menni, vagy? Oké. Oké.
Akkor innen el tudok menni. Ez a pálcásbolt. Ez könyvesbolt. A 3 partvis. Itt voltam. Ez potion-ös. Ez egy kocsma. Ez viccbolt. Teabolt. Édességbolt. De nekem ez gyanús, hogy nem jelzi ki. Hogy spellel rakjam le. Hát jó, hát akkor csak én vagyok hülye. What kind of spell? Ja, most tanultam meg. Jó van, gratulálok, én is jó képbe vagyok. És akkor potion. Arra nem emlékszem, hogy miért akar, hogy lerakjak. Potion table, vagy potting table, de... A station az meg mindegy, milyen? Asztal. Hát ez nem az az asztal. Aha, itt van. Legyen ez. Jó, azt ezt hova tegyem? Ezt így forgatni. Ja, itt van. Hát mondjuk. Még szín is lehet, hogy milyen színű legyen. Jó a default. Jó. És akkor kell egy potion station is. Hát, azt nem írja le, hogy milyen legyen. Kapsz egy ilyet. Rárakjuk a izére, manóra. Change color. Maradjunk a defaultnál még mindig. Well done. Oh, you can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Can you tell me a bit more about Deek? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deek has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deek tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Super.
Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Pedig így fogom feldíszíteni a szobámat, hülye banya. Longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Kiváló. Hol van az a... Már meg is van. Most már ki tudok menni. Read. Végre megjött a Ficus Cookies. Már éppen itt volt az ideje. Hát ez... Nem ide kellett volna jönnöm. Én nem akarok a professzor Weasleyvel beszélni. Nekem a Fickhez kell mennem. Vissza kell vinni a könyvet annak a Percivalnak. I would like to buy a hamburger. Na. Mindenki engem akar. Aha, persze, mi? Huncut néni, fokhagyma. Itt ki van? Hozzám képest Harry Potter kispiska volt. Hát melyik tanár adott magánórát Harry Potternek? Senkinek. Hopp, mi volt ott? I was hoping to see you. Te is? Én is. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Miért nem vittél magaddal Londonba? About rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Hát igen. Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes. And then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkins so that he'd tell me about how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? Hát, ha te azt tudnád. Long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, we'll need to bring the book. Igen, úgyhogy nyomás. Itt az ideje neki lódulni. The room is called the Map Chamber, by the way. And the portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. Még mindig nem tudom kinyitni ezt a retket. How did this... From the book. Na. Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Lovely to see you both. Köszi. Percyké, meggyűjtünk. To think it was beneath us all this time. Nekem itt valami bűzlik és gyanús. Gondolom az ott az a könyv helye.
Sehol sincs a Percy. Ez igazán gyanús. Megint kapunk egy lábost? Emlékekkel? Vagy nem. De papa mindjárt szívrohamot kap. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And of course, Hogwarts. It's magnificent. Wow, térkép, de jó! Sose láttunk még ilyet. If only you were here to see this. Percy nem akar megjelenni? De meg is jött. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Láttuk. You and your friend Charles spoke of the port key, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until, perhaps, now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Azt mondod? Jó. Mindjárt csekkoljuk.
Egy pillanat és csekkoljuk. Na, szóval... hát... It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. Information, kerítésen. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find you at the tower as soon as I can. Kizárásos alapon. Be careful, and do not tell anyone where you're going. Hát, még majd elbefögöm, nem? Ja, jó, oké. It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Oké. Bár most egyelőre meg vagyok így is szerintem, de... Bár amúgy hiányolom ezeket a forgó lépcsőket. Ez lehet, az csak később épült meg. Hopp! Meg is volna. Találkozzunk Fig professzorral a toronyban. Ez baj, mert zárva vannak a kapuk. Ja. Hát ez semmi között hozzá, hogy hova megyek. Megyek éppen Rocksmades-be bebaszni. Na jó. Meguntam a futást, az a helyzet.
Egy probléma van. Hogy... Igazából ennél közelebb nem nagyon tudok oda menni. Jó lenne már egy seprű, vagy valami utazó egység. Mi? Ne idegelj föl. Na jó, ez nem tudom mi. Úgyhogy... Spuri! Én nem tudom mi van, hagyjatok békén. Tyúkanyó. Ezek kik? Még Kentaur, hagyjad már! Remélem ezek nem bántanak. Haló? Hát úgy tűnik, hogy nem. Már megtámadtak volna. Jaj! De figyelj már, azt a... pókot nem ölitek meg? Persze, még hány jön? Ajaj. Ajaj. Ide figyelj! Dögölj már meg! Hát édes istenkém! 8 legs is simply too many. Rohadt köcsög, faszopó. Hát... Hogy nincs meg? Hát... Focus Potion... Spin Twitches... Broom from itt van. Hát azt most szólt nekem, hogy amúgy keressem meg. Na mindegy. Most már mindegy. Már indultam. Felfedezni meg sosem árt. De az biztos, hogyha dobál még egy pókot, én nem állok meg. De tök jó, hogy ezek a kentaurok itt keringenek, mint a szar a szélben, de segíteni megbasznak. Ó, milyen varázslások vannak itt, he. Mi? Ezt kapd el, hülye gyerek! Végre ezek is valamit csinálnak. Valami normális ruhát nem akarna már adni a játék. Boltba se lehet kapni semmilyen normális szettet, meg ilyeneket. De ez még ráadásul gyengébb is, mint ami nekem van. Na. Nem Slytherines vagyok, nekem piros bordósat, vagy mi az? Fekete bordót adjatok. Vagy ilyen... hát... nehéz megmondani. Szóval... kesztyű. Megint valami szar. Nem tudom meglovagolni a kentaurt? Pinocchio! Careful now.
Az nem jó, fölfeküdtem a tűzre. Az baj. Az baj. Na, le is feküdtem aludni. Kíváncsiak, hova rak vissza. Nope, viszlát! Szégyen a futás, de hasznos. Há, ott is van egy, hát ez... amúgy... Ez így nagyon nem jó. Nekem kell egy... Az van. Confringo. Ami normálisakat ad, mindegyik piros lesz. Összes piros spelt berakjuk. Hát igen, ez még a jövő zenéje. Szóval nekem kell egy ilyen tűzvarázsló. Hopp, egy szarvas. Na, már megint. Izzad a tenyerem. Köpni kell. Tű. De figyeljél, ez... Ne. Hát ezt nem hiszem el. Nem fog érdekelni, elfutok a nagy főbe. Tűnj már el! Spuri! Nincs időm semmire. És senkire. Viszlát! Most meg nincs is itt. A zsákos ember. Na, végre legalább egy löttyöt kaptam. Nem tetszik ez nekem. Mr. Kenta úr, nagyon ki vagy pattintva. Ó, hogy neked is most kell elkezdened lemerülni. Na. Nyomás felfelé a varázs lépcsőn. Nem maradt több? Az éneklő virág, sziromfejű, banya, rémség, mókus, füves, disznó ember.
Prof, várjál, még lefekszem egyet aludni. Over here. Over here. Nem vagyunk itt. Nem vagyunk, nem. Ezek nem mi vagyunk. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Let's go. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Babkara, menjünk. Quickly now. Jaj, hát persze. Várjál, be kell kapcsolni. Hol is van? Invisible. Ezt jól elbasztuk. Szóval Invisible. Most ez komoly? Ezt jól megcsináltam. Jaj, ne! Ez nem én voltam. Hiszen én invisible vagyok. Stay hidden and cast Petrificus Totalus. Mi? Petrificus Totalus. Puty! Well done. Megdermett. Olyan merev lett, mint a pálcám reggelente. There must be something here. Ranrock said so. Long for a bacon and mushroom stew. Totális, fatális. Az anyádisban lesz anális. Majális. Hát ez... Vannak még egyáltalán? Kis money. Ja, hogy ez akar lenni a futá... Úgy, itt ketten vannak. Oké. Ez volt a szerencsé, hogy ez volt az utolsó. Azt hittem, hogy így ki tudom izélni. Predestinálni. De eltévedtem. Na szóval... Ezeket elfelejtettem összeszedegetni.
Valami barett sapka? Nem jó gomb. Na hát, ezt tudom, akkor inkább felejtsük el, hogy ezt láttuk. Jövök már, profi. Hát ezt nem tudjuk megnézni. Mi van még itt? Rebellion. Ó, már láttam, ott be van izélve. Gondolom innen fogunk majd kijönni valamikor, mert elég beszédes, hogy ott el van az ajtó torlaszolva. Várjál. Még vannak itt még begyűjtendő dolgok. Trón. Na jó. Azt ír egy investigate. Investigate-eljünk. Itt is nyomozni fogunk. Nem tudom, mit kéne investigételni amúgy. Repair. Vagy mi? Hát nem működik. Őszintén fingom nincs, hogy mit kéne nekem itt izélni. Nyomozgatni, meg hogyan. Revelio. Oh. Orders directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? Jó kis jurta. I will draw blood. Na, már hiányoltam. Na várjál, csak át kell váltanunk ezeket a dolgokat. Ez nagyon nem jó, az fájni fog, már most látom előre. Igen. Szétverlek.
Nothing is it. Expelliarmus. Pitiful. Many goblins have Hulladják ki. always been antagonistic towards wizard kind, but this is different somehow. Looks like we found the entrance. It's locked. Ez igen. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Oké. Alahom órát, azt igazán meg lehetne tanítani most már. Na, megint tele vagyunk. Hát a 200-ast azt nem. De... Ezt a 30-ast esetleg. Vagy 60-ast, na. De megint csak olyat kapok, ami már egyáltalán nem az én... Someone was an avid reader. Can't say I'm familiar with many of these szintemet titles. üti. I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Revelio. Szegény seprű egész nap csak takarít. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to Sambakar's Tower. It's a Percy. Hello, Professor. Did you say Sambakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. Oké, mindjárt megyünk. Na, találjuk meg a bejáratot. Bár Percy igazán megmondhatná.
Hát ez hihetetlen. Oké, majd meglátogatjuk a Pippin bácsit. Amúgy ez tök jól néz ki, csak az a baj, hogy nem elég magas szintű. Szóval... Na, már megint egy olyan szarvacak, ami... Na jó. Csak meglett. Revelio. Loot. Az a baj, még csak most lépünk be. Hát jó. I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Igen, ismerős. Must have done something. Micsoda építész vagyok. Hozzám képest a Eiffel az kismiska. De senki. Csak a világörökségnek épített, én meg semmiből húzok fel hidakat. Revelio. Na már megint a chest. Ez ráadásul gyengébb, mint a mostani, de magasabb szintű. Ez hülye. Hát ez figyelj. Na jó, megnézzük, mit tudunk még törölni. 18, 24, 19. Ezt kukázzuk. Ami normális tárgyat adjál már. Perfect School Uniform, na.
És pedig akkor most mi következik? Ez a szobor már most nem tetszik. Szeretném jelezni. More traces of ancient magic. Something must be different. Hova megyünk? Mindenhova? Revelio. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. Kezdődik minden előről. Kiváló munka. Revelio. These look familiar. Jó, akkor... Várjunk csak, mielőtt még tovább megyünk. Megint. Ez 200, ez csak 90. Ezek meg 60-ak ráadásul. Ezt elpusztítjuk. Na. Egy fingunk nincs, milyen tárgy. Revelio. More statues. Confringo. Expelliarmus. Let's fight. Ajaj. Expelliarmus. Confringo. Egyszer.
Nagyon jó. This easy on me. Revelio. Na nézzük, hol a következő. És ezt hova húzzam? Ajjaj. Revelio. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Hát jó, de... Ez az. Nincsen az az úszó szar. Seems I ought to explore this archway from both sides. I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Megvan. Vagy mégse. Ez lesz az. Megint. Ezt meg nem tudjuk, hogy mennyi. Hát ez kiváló munka. Jó, hát hogyha már az egyiket el kell pusztítani, akkor azt pusztítsuk el, amelyik gyengébb és kevesebbet ér. Ez megint az a gányul kinéző hülye köntös. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Várjunk, és akkor most vissza. És akkor most megvan, ugyanazon az oldalon van a platform. Most csak annyi dolgunk van, hogy visszajöjjön. Kiváló. I'll never get used to these floors.
Na. Ajaj, ez baj. Ajaj, nagy bajba vagyok. Pontosan az, amire számítottam. I'll never get used to these floors. Most megint. Fú, már nem tudom, mi volt az. Sapka? Nem azt töröltem utoljára. Kilencven. 60. Ez van rajtam. Legyen ez. Sáli-máli. Ajaj. Ajaj.
Nagyon profi. Ki lett takarítva az egész hely. Na menjünk. Kizárásos alapon erre. Aha, és akkor most át vissza is tehetjük. De szerintem... Jaj, de! És hova lett rakva? Fölfelé nyomtam a kapaszkodást, de nem baj. Most mi van? Szarás. És már remélem lassan kijutok. Hogy rám küldesz még egy pár izét? Őrzővédő majmot. Azt a rohadt. Mennyi potit adott. Ez gyanús nekem ez a hely. Én tudtam. Don't like the look of this. Ah, kurva anyád! Kiváló. Na, persze.
Már vártam. Vasember. Várjál. Mindjárt jön a golyó. Aztán meg ki tudom lőni. Aha. Nagyon jó. Jajjaj. Au. Au, au. Még egy kicsit kúrjuk meg. Ne! Mi ez? Ajaj. Au. Meg. Au. Elbasztam. Ajaj. Ajaj. Ez az. Hála az égnek. What a relief. Na, végre itt a kijárat. Another lens? Revelio. Persze, mert a gíros tele van. Ez a baj, már nem tudom, hogy mit dobjak el. Hát ez fél 200-at ér, hülye leszek elhajítani. Tudod mit? Ez menjen a szomba.
Kell a tököm neked. 13-as szintű, de hát nem ad elég izért. Na, még szarabb kesztyűt kaptam. Nézzük meg a emlékét a Percy bácsinak. A varázs könycsepp. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. Nagyon profi a kis csaj. What is it? My father isn't getting better. I What's don't boy? think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. Tehát magyarul It is tempting, kegyelmes I halál. know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Úgy érzem, hogy a lányzó Every year, nem a elégszik student meg sees semmivel something sem. sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Professor Defense Lem. Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Another memory. Now to find a way out of here. All crystallized stone. That must be the way back. Várjál, vissza tudok még menni? Hol jöttem én át? Ajaj. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. Mi ez?
We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of San Bakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go... Igen. Professor Rookwood. Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Nagyon jó. Ja, hogy magától megy átvezető, oké. Szóval... Jó, itt a bagyom, itt a bagoly. Szép kis bagoly. Na jó. I should ask Sirona at the Three Broomsticks about the goblin she was talking to that dared the troll attack. Kezdeni, úgyhogy felkelés után. Úgyhogy szerintem most félbehagyjuk. És majd legközelebb innen folytatjuk. Eszméletlen a játék. Néha picit egyébként fölhúz a harcrendszer, de ezen kívül nincs rá egy rossz szavam se. Többen fikázzák egyébként, meg fikázták. De ennek ellenére sokkal több pozitív visszajelzés van a játékról, mint amennyi negatív. Ettől függetlenül boogies. Jó, oké, ez nem tudom, mi majd ebben majd belebonyolódunk legközelebb. Szóval... egyszerűen beszippant a játék. Az egész millió, az atmoszféra, a cselekmény, a történet, az akciók eszméletlen jól el lett találva. Igen, most azon annyi negatívumot lehetne felhozni szerintem a játéknak, amiben igaz.
azok, akik kézik, hogy egy szerepjátékról beszélünk, ennek ellenére nincs meg az a szintű szerepjáték szint, mint mondjuk a Witcher 3-ba, vagy a Witcher játékokban, hogy ténylegesen én döntöm el és választok a lehetőségek közül, hogy hogyan döntök. Jó, de ennyi baj legyen. Tehát én azt mondom, hogy ennyi probléma legyen az egész játékkal, hogyha az összes többi területen a lehető legmagasabb szinten teljesít, mert szerintem nyilván most 100%-ot nem adnék a játékra 100-ból, de mondjuk egy 90-95-öt simán, tehát 10-ből is megadnám a 9-et simán, tehát ezt majd egyébként meg akkor tudok pontos izét mondani erről, hogy mi a véleményem a játékról, miután végigjátszottam, amikor már a teljes összkép egybehat, és minden a helyére kerül, addig nem nagyon tudok teljes véleményt fogalmazni, csak amennyit látok és tapasztalok. Azzal viszont teljes mértékben meg vagyok elégedve. Az idei játékok közül viszont én megmerem kockáztatni nagy eséllyel, az még nagy kijelentés lenne, hogy a top 5-be, de a top 10-ben elég magas pozícióban helyezkedik el közel ott egyelőre a top 10-es listán simán elhelyezkedik, és onnan is inkább az 5-ös és az 1-es között, de nyilván még csak februárt írunk ebbe az évbe, úgyhogy eléggé merész kijelentés lenne, hogyha már most csillagos 5-ösre értékelném, és kimerném jelenteni, hogy az év játéka, de az biztos, hogy az élmezőnyben lesz ez a játék, és esélyes az évjáték a címre szerintem. Úgyhogy ezt majd meglátjuk, hogy milyen irányba megy el ez az egész folytatásban, meg minden, úgyhogy innen folytatjuk. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, akkor lájkoljátok, kommenteljetek, valamint ne felejtsetek el feliratkozni, akár a folytatás, akár bármelyik más végigjátszásom szempontjából, hogyha érdeklődsz, és a harangot, csengőt ne felejtsétek bekapcsolni, hogy értesítést kapjatok a következő streamről. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!